Nos, gyerekek, ugye a múlt órán elkezdtük a szorzást és a benfoglalást, ugye? Igen, tanárnő. Most ismételni fogunk. Remélem figyeltetek az órám. Akkor felírtam egy pár példát a táblára. Olvassátok át, és utána oldjátok meg a füzetben. Oké? Igen, tanárnő. Igen, tanárnő. Igen, tanárnő. Rendben. 1 perc van hátra. Aki kész, rakja ide a füzetét. Remek. Holnap hozom az eredményeteket. 25-re mehettek, gyerekek. Köszönjük. Tök jó, hogy magához tanárhoz járunk, nem? Ezt hallottam. Menjünk. Megyünk? Hé, és engem itt hagytok? Jaj, ezek a mai gyerekek. Még minden nincsenek itt. Kimegyek szólni nekik. Gyerekek, bejöhettek. Nem, pedig olyan jól mulattam. Kár volt ez most. Jövök, lányok. Nos, gyerekek, ma elkezdjük az írásbeli szorzást. De tanárnő, még írásbeli összeadást és kivonást sem tanultunk. Az elég nagy baj. Akkor most gyorsan átvesszük. Nézzétek meg a táblát, fölírtam rá egy pár példát. Oldjátok meg.